Nagyon sok szeretettel köszöntelek a csatornámon, kedves nézőim! Egy kicsit a főszereplőket mutatom: kakaó, zappehely, mandola, őrölt mandola és kókusz. Az első és a legfontosabb az zappehely, amit le fogok önteni egy kis forró vízzel, mondjuk egy fél pohárral egyelőre. Ezt nem szeretném nyersen érezni ebben a süteményben. Na már most ez a kötőanyaga ennek az egész süteménynek, illetve hát nem sütemény, mert ez sütés nélkül készül. Kalóriaszegény lesz, ezért stevia por 2, teszek bele 2 evőkanál kókuszolajat. Igen. Hozzáteszem a kókuszt, a mandula, darált mandulát, az édessége kedvéért egy marék mazsolát, egyelőre egy kanál méz, és szárított mangó leáztatva. Ezeket így szépen össze fogom keverni. Még a maradék kakaó, tehát nagyjából 2 evőkanál a kakaópor. Nagyon klassz kis masszát kaptam. Nagyon jó kis masszát kaptam, és most csinálom vele golyókat. Kókuszösszelékbe fogom beleforgatni. Enyhén kókuszolajos kézzel csinálok ilyen diónű nagyságú gombócokat. Nagyon finom ez a süti. Így. Diónyi nagyságúak legyenek körülbelül. Nagyon szuper kis süti. Fontos, hogy olajozzuk a kezünket kókuszolajjal. Na még egyet, és akkor majd a végeredménnyel még jövök.
ebből a mennyiségből 2, 4, 6, 8, 9, 11 darab jön ki. Köszönöm, hogy itt voltál. És akkor nézzük is meg, hogy hogy ez milyen belül. Tehát látod, hogy milyen gyönyörűen, szóval nem egy ilyen kemény valami, hanem egy ilyen krémes állag jött ki belőle. Istenim. Jobb, mint a kekszgombóc.